Gyermekkori emlékem egy keménykötésű füzet. Nagyon szép, mutatós régi írással, amit nem igazán tudtunk ám kiolvasni, vagy csak nehezen silabizáltuk. Édesanyám el is tette tőlünk, mondván nem játék. Hát akkor mi? Egy napló, amiben anyai nagyapám amerikai emlékei, kalandjai vannak megörökítve. Egy kedves ismerősöm, Szabon János szavai biztattak, hogy ne hagyjam veszni ezt a kincset. Őt idézem. Akkoriban az írás nem volt jellemző azokra, akik ilyen kőkemény munkát végeztek. Drága volt a papír, a burdos házakban esténként inkább söröztek vagy pihentek, és az írás csak sokadik volt a fontossági sorrendben. Anyai nagyapám Béres István zselér családba született 1888. március 22-én a Borsod megyei Alacskán, tudomásom szerint harmadik gyerekként. A családi legendárium szerint Korompán a gróf kertésze volt, ott ismerkedett meg nagyanyámmal, Salkovics Juliannával, aki cselédlányként szolgált. 1911. május 6-án kötöttek házasságot Szendrőben, és ott is telepedtek le. Nagyapa, akit a családban Pestúnak szólítottak, azt vallotta, hogy egy se ember, aki nem látja meg Amerikát. És addig mondogatta, míg 1914. április 1-én neki is vágott a nagyútnak. Vonattal mentek Kassa-Grác útvonalon Antwerpenig, április 18-án reggel 8 órakor indultak a Vaderland nevű hajóval, és 10 napon át utaztak New Yorkig. Az oly nagyon vágyott Amerikában aztán meg kellett tapasztalni a sok-sok mindent, amire itthon gondolni sem mert volna. Rengeteg nélkülözést, hiszen a háború ott is éreztette hatását, börtönt, éhezést, volt ott minden. Aztán csak sikerült jó munkahelyet kapni, igaz, ott meg nehéz munkát kellett végeznie. Szóval ott sem volt kolbászból a kerítés. A visszaútról nem tudok konkrét dátumot, időpontot. Valószínűnek tartom, hogy Brémába érkező hajóval jött haza, de hogy mikor, azt jó lenne tudni. Nagyapámat sajnos nem ismerhettem, nem találkozhattunk. Hazatérése után földművelő, majd postás volt Szendrőben. Vagyont nem sikerült felhalmoznia, de becsületes, dolgos gyermekeket neveltek szeretetben, szerényen. Beteges lett, és 1942. április 5-én Nagyszombaton meghalt. Ez a napló édesanyám halála után került újra elő, de a nehezen olvashatósága miatt letettem. Aztán, amikor több időt tudtam itthon tölteni, és a ketteléseimmel foglalkozni, újra a kezembe vettem, és akkor úgy döntöttem, ezt az utódainknak is meg kell ismerniük. Nagyon nehezen indult a számítógépre átültetése, már az olvasás is kihívást jelentett. Aztán a szavak, kifejezések bogarászása, szóval jó kis kaland volt. És milyen érdekes, hogy ekkor jött szembe Réka és János alapította a Facebook csoport, amelyhez 2024. március 3-án csatlakoztam is, és azóta rengeteg információhoz, új ismerethez jutottam, amelyért most mondok köszönetet. És itt fejezem ki hálámat, szeretetemet és köszönetemet nagyapámnak, Béres Istvánnak, hogy lejegyezte a történeteket, és édesanyámnak, aki megőrizte nekünk és utódainknak.